Nagyon nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a Love Timingban, szokatlanul gyorsak leszünk, ami lehet, hogy néhány nézőnek öröm, hiszen sokkal több lesz a kör és kevesebb a dumálás, ennek több oka van. Egy kezd ránk sötétedni, ránk esősödni, ránk mindenesedni. A mai napon lesz velünk egy S4-es Audi, ha jól tudom, és lesz velünk egy Panamera is, mindjárt megtudjátok, hogy pontosan milyenek. Hirdess nálunk! Légy te is a Love Timing YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@lovetiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! János Audival kezdünk. Mit kell róla tudnunk, csak villáminformációkban, mert majd nyilván narrában elmondunk mindent. Audi S4. Ez szerintem ennyi elég, és ez is színű. Gumival készültek, Michelin van rajta, Pilot Sport. Igazából ugye ez a 3 literes TFSI, 354 ló, tehát ezek egy ilyen picit, nem olyan, mint az M-Performance a BMW-be, ezek a picit sportosabb, de nem olyan, mint egy Semmi okosság, ami csak a végén derül ki? Nem, ez elvileg így, ahogy van, ez tök jó. És egyébként a srácok direkt kérték, hogy együtt szeretnének jönni. Úgyhogy... Mondjuk a Porsche, amikor ideállt a hangjától picit megrémültem, úgyhogy nem tudom, miért akartok együtt jönni, játszátok le, és akkor nézzük, ki kezd az Audival. Na, mit jó, te döntesz? Megyek én, és haladjunk. Az Audi S4-es neve igazán érdekes pályát írt le az évek alatt az Audinál. Először az 1990-es évek elején kapható Audi 100-as sportos változatát hívták S4-nek, amely modell ugye az A6 elődje volt. Akkoriban még nem voltak keres modellek, így a 100-asból ez volt a csúcsváltozat 5 hengeres turbomotorral. Aztán a termékpaletta elnevezése megváltozott az egész flottában, így legközelebb már a B5-ös kódjelű A4-es kicsit sportosabb változata lett az S4, de ebben már létezett még sportosabb RS4 is. Tehát innentől a kevésbé radikális, de már sportos modellek voltak az S-ek, olyan, mint például a BMW-nél az M-Performance modellek. Na de visszatérve az S4-re, onnantól minden generációs A4-ből már volt S4, de mindig kevesebbet tudott, mint az adott modellből, logikusan az RS. Hozzánk most egy B9-es, tehát viszonylag friss S4-es jutott el, amiben egy 3 literes V6-os turbomotor dolgozik. 354 lóerős teljesítmény és kereken 500 Nm-es nyomadék leadására képes. Természetesen quattro összkerékhajtás és dupla kuplungos váltó jár hozzá. 4,7 másodperc alatt képes állóhelyzetből 100-ra gyorsulni, és szokás szerint valahol természetesen 250-nél lehet a vége. Sem a futóműve, sem a féke, sem a hajtása nem annyira radikális, mint egy RS4-nek, de azért a BMW M340i-vel vagy a Mercedes C43 AMG-vel bizony össze fogjuk tudni majd hasonlítani. Az lehet, hogy még nem is mentünk S4-jel? Lehet. Fura. Fura, mi? Igen. RS4-jel is csak egyszer, és azon tudjuk, hogy kegyetlenül szar volt a gumi. Arra még emlékszem. S5 Sportback 47 784. Előtte már nem nézem, mert előtte erőteljesen RS feliratok vannak. De 48.2-vel már van 3 literes A5 TDI, sőt 48.2-vel van S7 is dízelből. Tehát ezt az S5 Sportbacket tudom nézni, ezt a 47.784. Azért az se gyenge. Nem, bizony. Ajajajajaj. Igen. Azért kell haladni. Főleg, hogy volt itt nálunk S5 Stage 3-mal, biztos kellett rá Stage 3, mert mindjárt ment 49.1-et. Ilyen kis bugorgó. Igen. Kellemes. Teljesen. Ez sem rossz. Na. Azért nézzük meg, ez a 63-64-es M-mek, azért a 60 az rossz. Majd a Panamera. A középcsavar, meg szériafelni, meg minden, igen, meg dudorgó, kipufogó. Láttam én a bajokat. A féknyereg is egy olyan rendesebb méretű. Igen, meg a féktárcsa is, mint a családi pizza. Igen. Láttam azt is. 1
Az, hogy egy ilyen full átlagos családmodell ilyen csöndben itt tudjon menni, az mindig egy kicsit ilyen ijesztő. 106. Mennyi autó szeretne annyival átmenni? Nagyon jó. Aha. Tiguan, hogy ment? 100, 102? Nem, volt benne ilyen 103-104. Igen? Igen. Nem volt az rossz. Nem azt mondom, csak hogy ez most ahhoz képest még egy picivel gyorsabb. Talán igen. De a gyorsulás a Tiguannak például jobb volt, mert az 62 volt, ez meg ugye 60. Valahogy ez nagyon elindult. Nekem nagyon tetszik. Izzadásmentes kör. Hogy ez mire elég vajon? Kör 48,217-es. Pont ott van. 1 perc 31,387-es. Pont ott van, egy 4-5 tizedet kéne lefaragnod. Mert hogy pont a Sportback mögött van 5 tizeddel, és veri a két dízelt, az S7-et, meg az A5-ös 3 TDI-t. 48-2, nincs itt akkora baj. Az nem, hát pont oda gondoltuk. Igen. Csak azért mondom, ha benézni 48-on belülre, azért az még szebben hangzik egy 7-essel kezdődő. Igen. Nem? Ezért szedd már össze magad. Jó. János bácsi, pont oda érkezett a jármű, amivel számítottuk volna, mert néztem egy S5 Sportbacket, gyakorlatilag ez volt az egyetlen, amihez tudtam volna hasonlítani. Az 47-784, és ő jött egy 48-217-et, ami közvetlen a Sportback mögött van, és a két S-es dízel előtt, amik 48-254 az S7, de ugye az dízelből. Előttük csak RS, mögöttük meg csak más. Tehát, hogy igazániból ez a tudás. Ha tudnál 47-900 valamit, akkor szebben mutatna, de ez egy tök jó eredmény. Szerintem elején nagyon nem volt tapadásom, és egy kicsit sokat csúszkáltam, utána már hogy jó volt szerintem. Automatában mentem vele S-állásba, lehet, hogy azzal is lehetne még egy picit a manuálban, de nem hiszem, egész jó beleváltogatott. Nagyon kellemes, nem az a őrült erősség, de úgy nagyon szépen viszi. Az az érdekes, hogy két körön már másfél tizeddel kikap a dízeltől, míg ugye egy körön meg pár századdal előtte van, 300-addal. Hát azt mondom, a második köröm jobb lett, szerintem. De ezek szerint az átmenet továbbra is ma nehézkesebb. Igen, ott bele kellett többet tennem, azt furcsáltam is, hogy ott kicsit olyan bizonytalan volt a dolog. Ott el kellett jobban vennem. De 5 tized nincs benne már? Azért az markánsabb olyan. Szerintem még lehet. Mert gyakorlatilag azt néztem, hogy tényleg sima S modellel, ezzel az S5 Sportbackkel mentünk egyet. Igen. Valahol ott is van szerintem. Én azt szoktam ajánlani, amikor kérdezgetik, hogy mit vegyenek, akkor szerintem ezek az S-ek sokkal logikusabbak, mint az RS. Megnézem a teljes listát, hogy egy M-Performance-hoz képest hol van mondjuk. Kérlek szépen 330-ig G20, az szinte azonos időt tud vele. 19 ezreddel gyorsabb például az. De az ugye nem M-Performance. De az nem M-Performance, igen. 235i van előtte 300-addal BMW-ből. Ez nem 440i. Azt szerintem azok 47-tel kezdődött tudtak. Igen, 340, ezek aktuális 340i, meg aktuális 440i, azok azért 47-447-4. Abban többet hajt a hátulja, itt furcsa, hogy itt ha rápadrózod, azért nem hajt be akkor át a hátulja. Hogy az egy izgalmas dolog, hogy egy ennyire ezüst, ennyire sleeper, hogy azért szaladja a 48 elejét. Igen, nagyon. Aki mondom is, mindez ilyen kellemesen. Tehát igen. És ugyanúgy 60, mint neked, és ahhoz képest, hogy 63-64-el az M-ek mentek. De szépen mozog. És olyan hangtalanul teszi a dolgát, marha érdekes.
Igen, belül is olyan kicsit brummog, kicsit fütyül, de látod, hogy ilyen Picit inkább azért volt. oltoros, igen. 102, neked talán 104 volt az átmenetet, ha jól emlékszem. Mennyi az idő? 23. Gyorsan, Talán jó. belefér neki. Ja, hát ez, de utána már Porsche már nem. De haladunk gyorsan, mert nekünk is ugye gyakorlatilag be kell fejezni. Na, nézek egy kis telemetriát, hát ha látok. Egész mélyről ki tud gyorsítani, Igen, csak igen, végig ilyen ortolós marad. igen. Kör 48,013. Még 2 tized. Idő 1 perc 31,691. Viszont 2 körön meg 3 tizeddel te nyertél. Mondtam, Elég hogy sokszor széthordtok. Hát ma mondtam neked, hogy az első körben még úgy csúszkáltam, szerintem nem volt meleg a gumi. Viszont ugye kértem a 47.9-el kezdődött, hát ezt nem sikerült teljesíteni 13 000-del, úgyhogy vele valakba fogom rúgni. Igen. Ez rém kellemetlen, 48-0. De pont azt tudja, hova vártuk. Kérlek szépen, a te eredményeidben 1.34-es oldalgyorsulás, ami összességében nagyon jó, viszont csak 123-as maximális sebesség. Nem az egyenesbe nyeri meg a rendezvényt. Nagyon szépen majdnem teljesítetted, amit kértem, mert nem lett 47.9, hanem 48.013, tehát 13 000 hiány, úgyhogy azért Jó. picit szomorú vagyok. 2 körön kikaptál 3 tizedet, tehát megint sikerült széthordani, Igen. de egy nagyon szép tiszta kör volt, és azért ez egy nagyon fontos 2 tized, abszolút listában is, meg nyilván itt is. Milyen volt a menés? Olyan sallagmentes, olyan kis könnyed, mármint úgy értem, hogy szépen teszi a dolgát, kellemes. Sleeper. Egyébként érdekes, hogy Ebből egy izgalmas adás lesz. Hát most mit mondjak róla? Hát az autó is olyan, tehát hogy tök jó megy, nagyon jó, de semmi. mondjuk azért 48-0-át azt azért tudja. De szeretnék ilyen autót. 123-as maximális sebessége volt, Jani értékei már itt vannak nálam, és 1.34-es oldalgyorsulás, ami viszont azért azt gondolom, Semmi kiugrani se, negatív irányba se, tehát Igen. ez tök jó. hogy az 1.34-es oldalgyorsulás az azért cserébe tök erős szerintem. Hát, Egy széria gumin, amit még nem mondtunk el, hogy de egyébként mi is mondtam, nem hogy mondtad, Páros Sport, a legelején mondtam. tök jó. Akkor 4-es ráadásul, tehát azért mondom, hogy 4-estől szerintem nem. Kiegyensúlyozott autó, igen. Kicsit a hátuljával csinálhatna több mindent. Igen, én is azt mondtam, hogy most is látszott, hogy fordultál, hogy alapvetően ortolós. Picit ortolós, Igen. Egy másodpercnyi szünet, pici reklám, és már is jövünk a Panamerával. Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makoscipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni, De hát ezt kapta. Na, így van. közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszás listánkra, és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Csabi, megint nem túl sok információ, csak tényleg az alapok. Amennyit láttam belőle, középcsavaros, valami nagyon komoly felni, iszonyat fék, iszonyat minden, de mi ez az e-hibrid? Többféle teljesítményszint van az aktuális Panamerában, mert ez egy aktuális Panamera. Ki gondolta volna, De hogy hogy nem egyféle van? e-hibridből is, csak már azt kérdezted, hogy Ja. mi ez, de hogyha jobban szemfüles vagy, már a felirat színéből is tudhatod, Hogyne. hiszen a Főleg turbo, én. ez turbonit szürke, és csak a turbo modelleknek van ez az embléma is, meg a felirat is ilyen színű. Nem Tehát- ebből indultam volna ki, hanem a középcsavarból, hogy Jó, ott óriás rendben, bajok akkor vannak. indulj ki onnan. Szóval ez a Tehát legerősebb. ez Kiskundorozsmán a szerelő nem szedi le? Nem. Úgyhogy ez a legerősebb verzió, van benne egy 4 liter V8 biturbo, 20 600 lóerő plusz egy villanymotor, ez egy plug-in hibrid autó, teljes rendszerteljesítmény 780 lóerő, vagy 782, 782, és a nyomatékot könnyebben meg tudod jegyezni, mert az 1000 könnyebben. Newtonméter.
Az, hogy ott rohadják. Úgyhogy azt néztem, hogy ez is aktív ride-os. Megemeli magát, ezt megtanultuk mint a a Taycan-tól. Taycan volt, megemeli, meg sok minden mást is csinál. Nagyon kíváncsi leszek Lehet rá. vele menni csak elektromosan? Lehet, persze, ez egy De plug-in neked nem hibrid. lehet. De nem Lehet. csináljuk meg, hogy én Nem. megyek egy teljesen Nem, azt már Az egyszer a úgy- 45-elnél megcsináltuk, és 190 lóerős a villanymotor. Azért engem érdekel. Na hát akkor te menjél úgy, én kipróbálom a Hülye teljes repertoár. 25 kWh körüli aksia van, úgyhogy Aha. tud elég sokat. Conti sportkontakt 7 van rajta, nem kevés az? De A 2 körön te nyertél, ki menjen? Igen. megyek én. Pont azért, mert el akarja melegíteni. Fúj! Nem akarom, de Ha te villanyba akarsz menni, neked nem mindegy. Nem, hát akkor a kanyarjogós részén tudsz nyerni csak. Cserében neki meg ugye kell a teljes rendszer Igen. teljesítmény. Azért ez a 780, ez egy picit megzavarta a lelkemet. Ez nem volt meg? Nem. Ja, van rajta egy Akrapovics. Hallom. A szériának nem pont ilyen a hangja. Főleg az elektromos résznek az... Igényelte az elektromos rész, hogy egy aprókavics legyen. Mentünk Panamera 4 hibriddel, és az 46-700. Igen, de az a kicsi volt, ugye a 4 az ott sima. Igen, Van, hogy 4-es, meg van a turbo. igen. De ilyennel még nem mentünk. Nem. Az ugye Atya úr is. 462 lovas volt, Aha. azt hiszem a 4. 550 a... Mondjuk a 46-700 az már attól is egy eléggé Nagyon jó. paraszt idő. Csak ugye abban V6 van a kicsibe. Na most azt mondd meg nekem, hogy ugye mentünk a Taycannal jó pár héttel ezelőtt egy 45-700-at a 880 lóerővel, amit nem nagyon lehetett levinni. Képes lehet a benzinmotorral oda jutni? Mert a súlya gondolom jobb. Képes a gumin. A gumi Gulik, az- de a Taycanon sem volt acélos gumit, hát Igen. szerintem kéne, hogy... Tehát számíthatunk azért 45-tel kezdődő időre. Hát igen, sajnos. Ezt kell, hogy mondjam. Hát mert figyelj, hogyha 400 akárhány lóerővel a hibridben 446 hetet, akkor 45-tel kell kezdődnie. Igen. Aha. Hát akkor mindenki szorítsa meg a sugatyáját, gyerekek már megint. Én meg beviszem 50 alá a elektromosot. Persze, beviszlek én téged mindjárt kórházba. Még nekünk is meglepő, hogy a Porsche Panamerából már 3 generáció is létezik, bár belegondolva, hogy az első 2009-ben mutatkozott be, így már nem is feltétlenül annyira meglepő a tény. Viszont nálunk még nem járt túl sok Panamera, pedig ezek az utazó Porsék is híresek a vezetési élményről és a fantasztikus teljesítményről. Szerencsére most elhoztak hozzánk egy a legfrissebb generációból származó Turbo SE hibridet, ami ugye egy plug-in hibrid modell. Van benne egy 4 literes V8-as turbomotor 599 lóerős teljesítménnyel, amihez még kapcsolódik egy 140 kW-os elektromotor is. Így az összteljesítmény 782 lóerő, az összforgatónyomaték pedig kereken 1000 Nm, hogyha ezt bárki ki szeretné használni. Ennek megfelelően 2,9 másodperc alatt képes az autó állóhelyzetből 100-ra gyorsulni, és kevesebb mint 10 másodperc kell ahhoz, hogy már 200-zal menjél, míg a végsebesség valahol 325 km környékén alakul. Ez utóbbit nem fogjuk természetesen kakucson kipróbálni. Képes csak elektromosan is haladni, kb. 60-80 km-t, ehhez egy nettó 21,8 kWh-s akkumulátor van benne. Egyébként csak elektromosan 140 km/h az autó végsebessége. Természetesen aktív összkerékhajtású, alapfelszereltség az aktív futómű, illetve a 8 fokozatú dupla kuplungos PDK váltó. Bár a teljesítménnyel lenyűgöző, a méretei, de leginkább a majdnem 2,4 tonnás tömege azért kérdéseket vet fel, hogy mennyire lehet gyors a versenypályán. Természetesen egy 911 turbóhoz kár lenne mérni, de például az nagyon érdekes lesz, hogy egy teljesen elektromos Taycan turbóhoz képest mit tudhat. Dikkaváltási idő. Tologatja ki a szárnyacskát, és Igen. Én egész más szoktam kitologatni például. Hú, azért még csúszkál, úgyhogy nem csodálom. igen.
Egyébként az a furcsa az ilyen négykerékkormányzásokban, hogy ott eleve rámozdul a hátulja egy kanyarra. Igen. És ott ráérezni, hogy miért azért, mert hideg a hátulja, vagy... Hogy megcsúszott, vagy csak fordul. Vagy csak fordul. Igen. Azért néha ilyen vicces tud lenni. Sőt, hát nem annyira kifinomult márkáknál, mint például korábban a Talismannál. Nekem volt olyan körforgalomban, ugye, hogy a visszafordított kormánynál meg elmaradt. Aha. És még a másik irányba ment. Aha. És ez ilyen rendesen ilyen borzalmas a rossz érzés. Hát azért ez Akarat van benne. Akarat van, de ez tornázás egyelőre. Egy komolyabb küzdés. Vészfilogó. Tippelj! 45 közepe. Nem úgy, most csak a rajttempóra gondoltam. Ja. Mi Azt hiszem volt? 73 volt a Taycan. Akkor 70. 69. 71. Jó. Azt a... Ja, te vagy az? Te akkor jobban elgyorsult, mint a Taycan. Akkor azért nem biztos olyan rossz ez a gond, hogy ennyire be tudod tapadni. Hát nem is kicsivel azért a 73 meg a 77 között. Biztos, hogy 73 volt? Aha. Ott is látszik, hogy halad. Akartam mondani, hogy elhagyta a drónt, mert az most nem repül. De... Igen. Annyira elhagyta, hogy az... Igen. És közben beleállt. Belevált, láttam, igen. 116 az eddigi legnagyobb átmeneti sebességünk ma. 14 volt ugye a legmagasabb. Hát 44 lesz ez. 44 lesz. Szerintem menet közben szenved? Vagy Igen, kanyarba hát, szenved? igen. Én azt látom, hogy a Taycannal nem szenvedett ennyire. De viszont nagyon halad. Cserébe meg igen, mikor meg elmegy arrébb, akkor meg nagyon elmegy, ez kétségtelen. És kegyetlenül bele lehet váltani, és semmi nem történik. Most már jobbat akar el. Most kezd jól lenni a gumi. Hűha! Első kör 45,733, összidő 1 perc 27,118. A 45-ös tippem se jött be. 45,733, tehát 200-addal tudja megverni a Taycant. Két körön, mindjárt mondom. Két körön már 5 tizeddel megveri a Taycant. Az jó. Hát az átmeneti sebesség. Igen. Tehát mindenhol egy picit jobb volt. De megyek is, nem? Menjél, persze. Kicsit tolja néha az elejét, de visszalépsz a gázra, akkor Meg elhúz, megmozdul a hátul. A féktávra figyelj, mert nehéz. Aha. Álltam meg a verseny. Megyünk is. Mondom a jó híreket, 45-tel kezdődik, 45-733, ami azt jelenti, hogy 200-addal gyorsabb a Taycannál ma, tehát az egy könnyű összehasonlítás. Jobban gyorsultál, mondtuk, hogy nem lesz annál keményebb, ugye 73 volt a Taycan, 77-re gyorsultál a rajtból, és az átmenetid a 114 helyett 116, tehát hogy ez eddig minden eredményben ma a legjobb. Ahogy mondtam, 200-ad, két körön pedig már fél másodperccel gyorsabb, mint a Taycan. Porsche-ból pedig ugye egy elektromos van előtte, amivel az előző Taycan Turbo S-sel mentél, az is csak másfél tizeddel, és kivéve a hibrid autók közül, kivéve az NSX NC1-et, így is van. Rendszámot majd veszünk mi, nyugi, ne foglalkozzatok vele. Tehát csak az NSX NC1, ami hibrid autóból gyorsabb nála, az 5 tizeddel. Tehát a második leggyorsabb. Jó, de ez egy családi utazóautó. Igen, hát azért mondtam el az információkat. Ebbe beletartozik az is, hogy az M5 Touringot is megveri 4 tizeddel. Na erre lettem volna kíváncsi, mert egyébként nyilván ahhoz hasonlít alapvetően, de
amit az elején is mondtam, hogy ez a Conti gumi, ez tök jó, de azért ehhez kevés. Az a határ? Aha. Mert Az a Jani, a határ. látva azt, hogy milyen sebességi értékeket értél el, meg hogy mozogtál, a Jani azt gondolta, hogy 44-jel fog kezdődni. Én azt láttam, hogy azért a kanyarokban van szenvedés. Talán lehetne, csak mondjuk a sikámban az első körben ott nagyon későn fékeztem, és ott az nem volt ideális a befordulás, örültem, hogy be tudok fordulni, mert nagyon odaért. Ereje az bődületes, tényleg elképesztően jó kezelhető az autó. A méretét meghazudtolom oda, egyedül féktávnál érezni, hogy azért van tömege. Na nézd azt a rajtot, 72, a tiéd azért jóval jobb volt. Úgyhogy de elképesztő, ahogy megy. Tehát hát 1000 Newton, kegyetlen. az bármikor, bármire elég. Nekem kicsit tolta az elejét sok helyen, aztán utána gázzal lehet ezt kompenzálni, és utána nagyon szépen kigyorsít, de hát és ez az Active Ride, ahogy az a karosszériát tartja, ez valami elképesztő, tehát semennyit nem dől sehova. Meg hát azért ezt még egyszer hangsúlyozzuk ki, hogy ez egy teljesen széria utcai gumi. Tehát Teljesen, igen. De mondjuk az ennél van, ami jobban tapad. azért mondom, hogy ez nem egy iszonyat performance gumi. Neked ez volt 116. 117, csak mondom. Én kérek elnézést, nem láttam, egyesnek láttam, tehát akkor ez a mai napi legnagyobb átmenetünk eddig. Bődületes. Nem, nagyon megy. Nagyon. És az, hogy kigyorsításban, ilyen félcsúszásba beleváltatok, és nem történik semmi, csak ugyanúgy megy tovább, mint egy mozdony. Hát nagyon erős. Tehát a benzinmotor is ugye 600 ló, plusz még az a kis villanyka. Úgyhogy jót tett neki ez az Akrapovics, mert nagyon jó hangja van. Igen. A szériának. Ez is belevált a csúszásba, és semmi. A szériának nincs ilyen hangja messze. 45,771, idő 1 perc 27,406. 3/10 lett a vége, de az első körötök az ezredeken múlik, mert 7,71-et ment, tehát 400. Aha. Úgyhogy az egész jó. Igen. És 3/10 lesz a két körön. Brutális ez az autó. Tehát konstansan tudja ezt a borzalmat. Brutális ez az autó. És igen, hogy ez egy ilyen családi autó. Ez egy családi autó. Az ez rém kellemetlen. Összkerékkormányzás, ez az Active Ride egyébként sokat dob rajta. Brutális ez az autó. Tehát én bevallom, ezt szeretem ebbe a márkába, hogy bármelyiket előveszed, és mindegyik a saját kategóriájába, az valami hajmeresztő. Igen. Tényleg kegyetlen. Szép volt, János. 4/100 voltál az első körön, amiből 3/10 hátrány lett a két körön. Pedig a rajtod csak 72 volt, nem 77, viszont az átmenetét te nyerted ma 117-tel, 1 km/h vagy gyorsabban mentél át, mint Csabi. A rajtnál kiírt egy launch control, minden, hogy elengedtem a féket és állt. Majd állt, majd utána megint megcsináltam, és ugye nem tudtam utána rendes launch control, hanem utána csak így belerúgtam. És azért az egy nagyobb veszteség lehet. lehet. Tehát, hogy az furcsa volt, valami nem indult el, pedig kiírtam. Utána tök jó volt, de végig éreztem, hogy folyamatosan, Csabi is mondta, egy picit ortolós, és hogy ahogy melegedett a sztori, hogy egyre inkább mázórával csúszkáltam mindenhova. Átmenni nem is tudtam olyan nagyon, ahogy szerettem volna, ott az már ilyen Igen. És egész szélesre kimentem, tehát ott ugye van az a plusz toldás, egész addig elkorcsolyázott már majdnem, ami ugye nem szokott így lenni. Úgyhogy egy picit a második kör egy ilyen küzdősebb lett, tehát többet kellett várnom, hogy mert van egy ilyen, hogy rányomsz, akkor még nagyon bebicskázik. Viszont azzal szórakoztam, hogy nyomogattam a pluszkombot. Még a hátsó egyenesbe, itt ugye semmi értem, de hátul még rányomtam, tök vicces, hogy megy, mint a barom, majd így érzed, hogy az meg ebben még mindig van valami. Cserébe így már alig állsz meg, tehát hogy ilyen rákontrázó tényleg tök hamar, és nagyon nem akar megállni. Az, hogy mindketten 45 hetet mentetek a családival. Igen. Úristen. Igen, a tömege nagyon érződik azért, tehát hogy megállásnál? Igen, főleg ott. Pedig azért a fék is komoly, tehát hogy jó, de valószínűleg bírja sokáig, nem csak tudsz mit csinálni. Nem, igen, tehát hogy az azért nehéz autó, de hát zseniális. Tehát, hogy... Urak, köszönöm és gratulálok. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk ma is, jövő héten természetesen jövünk, addig Insta, Facebook, YouTube, TikTok, mindenhol ott vagyunk, jövő héten találkozunk. Sziasztok! Ha
különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.